Az Atya, Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. És a kereteteket. Kedves testvéreim, folytatjuk közösségi imánkat a televízió kedves nézőivel, média apostolainkkal. Csütörtöki nap lévén, és kiváltképpen ma Szent Lukács evangélista ünnepén a Szent Misénket média apostolainkért és ima szándékaikra ajánljuk fel. Evangéliumi küldetést kapunk a mai ünnepen, hiszen az evangélium munkatársai vagyunk, az élet igéjét éljük, nem csak szóval hirdetjük azt, hanem igyekszünk tetteinkben is az evangélium szelleméhez igazodni. Most vizsgáljuk meg lelkiismeretünket és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat védkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és olasztással. Én védkem, én védkem, én igen nagy védkem, kérem azért a boldogságos, mindenkor szeretőtre lesz kizmáját, az összes angyalokat és szenteket, és titeket testvéreim, hogy imádkozzatok érettem, Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen. Dicsőség a magasságban Istennek, és a Földön ékesség, a jó akaratú embereknek. Dicsőítünk téged, hajtunk téged, imádunk téged, magasztalunk. Alatt adunk néked.
könyörögjünk. Urunk Istenünk, Te Szent Lukácsot kiválasztottad, hogy ige hirdetésével és írásaival hirdesse a szegények iránti szeretetedet. Add, hogy minden keresztény egy szív és egy lélek legyen, és minden nép meglássa az üdvösséget. A mi Urunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Szent Lecke Szent Pál apostolnak Timóteushoz írt második leveléből. Szeretett fiam, Démász elhagyott a világ kedvéért, és Tesszalonikába ment. Crescens Galáciába, Titus meg Dalmáciába. Csak Lukács van mellettem. Márkot is vedd magad mellé, és hozd el, jó szolgálatot tenne nekem. Tichikuszt elküldtem Efezusba. Köppenyemet Troászban hagytam Kárpusznál, ha jössz, hozd magaddal. A könyveket is, főleg a pergament tekercseket. Alexander, a bronzműves, sokat ártott nekem. Az Úr megfizet majd neki tettei szerint. Te is óvakodj tőle, nagyon ellenszegül tanításunknak. Első védekezésem alkalmával senki sem állt pártomra. Mindenki cserben hagyott. Ne számítson nekik bűnül. Ám az Úr mellém állt, és erőt öntött belém, hogy befejezzem az evangélium hirdetését, és tudomást szerezzen róla minden pogány. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Halleluja! Az Úr legyen veletek. És a lelkeddel. Evangélium Szent Lukács könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk. Az apostolok kiválasztása után Jézus kiválasztott más 72 tanítványt, és elküldte őket kettessével maga előtt minden városba és helyiségbe, ahová menni szándékozott. Így szólt hozzájuk. Az aratnivaló sok, de a munkás kevés. Kérjétek hát az aratás urát, küldjön munkásokat aratásába. Menjetek, úgy küldelek titeket, mint bárányokat a farkasok közé. Ne vigyetek magatokkal se erszényt, se tarisznyát, se sarut. Az úton senkit se köszöntsetek. Ha betértek egy házba, először is ezt mondjátok, békessége háznak. Ha békesség fia lakik ott, rászáll a ti békességtek. Ha nem, visszaszáll rátok. Maradjatok ugyanabban a házban, és azt tegyétek és igyátok, amiük van. Mert méltó a munkás a maga bérére. Ne járjatok házról házra.
Ha egy városba érkeztek és szívesen látnak titeket, egyétek, amit elétek adnak. Gyógyítsátok meg ott a betegeket és hirdessétek, elérkezett hozzátok az Isten országa. Ezek az evangélium igéi. Kedves testvéreim, itt Gazdagréten és a televíziók mellett a mai Szent Lecke, Szent Pál apostol gondolatai, szavai úgy tűnik, hogy tele voltak személyeskedéssel, személyes kapcsolatokkal, ki az, akiben bízik az apostol, ki a segítője, ki az, aki ellene fordul, még köpenyéről is gondoskodik. Igazából föl lehetne tenni a kérdést, hogy mi volt ebben valami fontos közölnivaló, hiszen még ezek a gyakorlati megjegyzések is a Szentírás részei sugalmazott írásnak számítanak. És bizony fel is fedezhettük azt a kiemelkedő mondatot, hogy az Úr áll igazából az apostol mellett, az ő választotja, és megerősíti azt a küldetést önmagáról Szent Pál, hogy ő az evangélium hirdetője, erre kapott megbízást. És amiért ez bekerült a mai olvasmányok sorába, ez a részlet, ez nem más, mint hogy utalást találunk benne Lukács személyére, aki a mai nap ünnepeltje, aki kísérőtársa volt bizonyos útjain Szent Pálnak, és az ő apostoli ige hirdetése nyomán formálódott lelkében az evangélium üzenete, amelyet írásban rögzített, egy nagyon sajátos evangéliumban, a négy evangélium közül, mert különös érzékenységet mutat Szent Lukács evangéliuma az elesett emberek, a szegények, a betegek iránt, de hisz ez érthető is, hiszen Szent Lukács orvos volt a hivatását tekintve. Aztán szokták a nők, a női lélek iránti érzékenység evangéliumának is tartani. És a szűzanya iránti szeretet is kiemelkedik ebből az evangéliumból. Nem véletlen, hogy úgy tartja a hagyomány, hogy ő festette meg a szűzanya ikonját, de ezt éppen azért mondjuk, mert Szent Lukács evangéliumában találjuk a leghosszabb leírást Jézus gyermekkoráról. Csak ebben az evangéliumban szerepel az angyali üdvözletnek az eseménye, csak ebben az evangéliumban szerepel a szűzanya látogatása Erzsébetnél és a Magnifikát imádsága. Valójában Szent Lukácsnak köszönhetjük mindazt, amit a pásztorjátékokban felelevenítünk karácsonykor, vagy amit a Betlehem állításban is ábrázolni szoktunk a betlehemi figurákkal. Néhány gyermekkori esemény természetesen máshol is, illetve konkrétan Szent Máténál olvasható. Szent Márk már felnőtt korában kezdi az Úr Jézus életét bemutatni. Szent János pedig, mondjuk ő a legkorábbi eseménnyel, az öröktől fogva létező igével kezdi evangéliumát, de ő ugyancsak már a felnőtt Jézusra irányítja a figyelmet. Jézus első csodájával, a kánai mennyegzővel megerősítve a jézusi küldetés bemutatását. Lukács azonban leírja már az előhírnöknek, keresztelő Szent Jánosnak,
különleges születését, Zakariás történetét, mindazt az előzményt, amellyel a megváltó útját az Úristen bevezeti az emberiség történelmébe. Tehát nagyon sok egyedi és sajátos vonása van Szent Lukács evangéliumának. Különösen köszönjük neki az Úr Jézus gyermekkorára vonatkozó események leírását, hiszen a 40 napos Jézus bemutatása, és aztán a 12 éves Jézus esete a templomban ugyancsak neki köszönhető. Ha a rózsafűzérhez kötjük mindezeket, akkor valójában az örvendetes rózsafűzér titkai Szent Lukács evangéliumából állnak elénk. Így tehát az ő evangéliuma és munkássága fontos üzenet mindnyájunk számára, különösen, mivel most együtt vagyunk a kedves média apostolainkkal, őrájuk is gondolunk. A mostani evangélium, amit felolvastam, ugyancsak Szent Lukács könyvéből származik. Kérjétek az aratás urát, hogy küldjön munkásokat aratásába. Vagyis azt is bemutatja Szent Lukács evangélista, hogy mi az evangéliumnak a sorsa, amit az Úr Jézus rábízott a tanítványaira. Az is kitűnt a mai evangéliumból, hogy élő személyeknek kell hordozniuk az evangéliumot. Együtt jár az evangélium hirdetése, egy sajátos életformával, a gondviselésbe vetett bizalomnak erős lelkületével. Együtt jár az evangélium hirdetése, azzal a kockázattal is, hogy elutasítást szenved az evangélium hordozója, nem fogadják be őt vagy őket, hiszen kettesével mennek. És együtt jár az elutasítás mellett azzal is, hogy az egész életet, az életformát, a vándor életet vállalva az evangélium hordozója tudja azt, hogy átmeneti úton van itt a földön, és az evangélium nem csak ezen a világon ad útmutatást valamiféle helyes, normális, egészséges, észszerű emberi életre és értékrendre, hanem az evangélium kijelöli az utat az örökké valóság felé. Éppen ezért fontos megfigyelnünk a mai evangéliumi üzenetnek minden apró részletét is. 72 tanítványról beszél a mai evangélium, akik elindulnak, tehát nem csak a 12 apostol kap küldetést, hogy legyen hírnöke Jézusnak és az ő tanításának, hanem szélesebb körben is meghívást és megbízást kapnak Jézus tanítványai. És természetesen, mivel a jövőre vonatkozóan is Jézus buzdítja a tanítványokat, hogy kérjétek az aratás urát, hogy küldjön munkásokat az aratásába, ebből az is kitűnik, hogy főleg az aratás, mivel az sokszor a végidőnek, a számadásnak a képe is az evangéliumban. A jövőre is vonatkozik ez a kérés, hogy mindig legyenek hirdetői az idők végéig az evangéliumnak. Tehát mindenkire vonatkozik az evangélium ügye, így lehetne összefoglalni ezt a mai üzenetet a ma hallott evangéliumból, mert minden megkeresztelt krisztusi névvel és büszkélkedő vagy megtisztelt személy az életével kell, hogy a világ elé tárja az evangélium jó hírét. A jó hír talán szóismétlés, mert mind a két szó, az evangélium is, meg a jó hír is ugyanazt jelenti. Jézus tanítása
valóban a világ számára jó hírt jelent. Ezért olyan fontos az angyali üdvözlet, amely meghatározza a legfőbb üzenetet az evangéliumból. Maga Isten az, aki meglátogatja a népét. Maga Isten az, aki megújulást ad és gyógyulást. Szent Lukács, mint orvos, erre a lelki gyógyulásra is hangsúlyt fektet, vagyis a megváltásra, amit Jézus Krisztus hozott el nekünk. Az ő ünnepén vállaljuk továbbra is az evangélium szolgálatát. Mindig elmondjuk a média apostolok szolgálatának szép feladatait. Ez is benne volt a mai evangéliumban. Egyrészt életünk példájával kell a jó hírt tolmácsolnunk, közvetítenünk, és kérnünk is kell az aratás urát az evangéliumi szolgálatért, tehát a buzgó imádság, amit így közösségben is gyakorolunk a kedves média apostolainkkal, ugyancsak nélkülözhetetlen feladata azoknak, akik szívükön viselik Jézus örömhírének terjedését. A mai korban az úgynevezett evangelizáció, vagy új evangelizáció feladatát, mert mindig érthető nyelven és az új kor, vagy legújabb kor eszközeivel is hirdetnünk kell az evangéliumot. Mindebben a megtisztelő feladatban erősítsen meg mindnyájunkat Szent Lukács evangélista közbenjárása. Amen. Kérjük testvéreim az isteni igét, Urunkat, Jézus Krisztust, hogy kegyelmével tegye fogékonnyá lelkünket az evangélium örömhírének befogadására, és hirdetői lehessünk igéinek. Add, Urunk, hogy fogékony lélekkel fogadjuk az igédet. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, hogy alkalmas szolgái lehessünk evangéliumod örömhírének. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, hogy Szent Lukács evangéliumából megtanuljuk és gyakoroljuk az irgalmasságot. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, hogy egész életünkben álhatatosan kitartsunk hivatásunk mellett. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, Urunk, hogy az evangélium befogadása megnyissa nekünk országod ajtaját. Kérünk téged, hallgass meg minket. Urunk Jézus Krisztus, a mennyei Atya akaratát és üzenetét az apostolokra bíztad, és az evangélisták által reánk hagytad. Kérünk, Szent Lukács közbenjárására add, hogy írásaiból megtanulhassuk az igazi keresztény életet, az irgalmasság lelkületét, és földi édesanyád a boldogságos szűz helyes tiszteletét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Folytatjuk a 224-es éneket.
Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadj el az Úr kezedbe az áldozatot, nevének kíséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész gyülekezet egyházára. Hadd megkérünk Istenünk, hogy mennyei ajándékaid erejéből szabad szívvel szolgáljunk neked. Legyenek ezek az adományok, melyeket Szent Lukács ünnepén elét hozunk, hathatós oltalmunkra és dicsőségünkre, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Emeljük föl szívünket. Lelkünk az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Méltó és igazságos. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus, a mi Urunk által, mert megadtad egyházadnak, hogy az apostolok szilárd alapján álljon, a te szentséged örök jeleként maradjon fenn itt a földön, és tanúságot tegyen a mennynek országáról minden népnek. Ezért az angyalok egész seregével együtt most és mindörökké zengjük, és hálás szívvel énekeljük. Szent vagy Istenünk, és méltán dicsőít téged alkotásod, az egész teremtett világ. Mert fiad, a mi Urunk Jézus Krisztus által, a Szent Lélek erejével éltetsz és megszentelsz mindent, és néped gyűjtesz magad köré szüntelen, hogy napkelettől napnyugatig tiszta áldozatot mutasson be neked. Kérve kérünk tehát, Istenünk, a Szent Lélek által szenteld meg áldozati adományunkat, hogy teste és vére legyen fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat ünnepeljük. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott, megtörte majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és neked hálát adva áldást mondott, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Halálodat kérdeljük, Urunk, és hiddel valljuk feltámadásodat, amíg el nem jössz. Annak emlékét ünnepeljük tehát, Istenünk, hogy fiad üdvösségünkért szenvedett, csodálatosan feltámadt, fölment a mennybe, és második eljövetelét várva,
Hálás szívvel felajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot. Tekints kérünk egyházad áldozati adományára, ismert föl benne fiad áldozatát, amely által kiengesztelődni akartál. Hadd, hogy mi, akik az ő testét és vérét magunkhoz vesszük, szent lelkével eltelve, egy test és egy lélek legyünk Krisztusban. Ő tegye minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyerhessük az örökséget választottaiddal. Elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, Szent apostolaiddal, a dicsőséges vértanukkal, Szent Lukács evangélistával, Szent angyalaiddal és minden szenttel együtt. Az ő közben járásukban bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérünk Istenünk, hogy engesztelő áldozatunk hozzon az egész világnak békét és üdvösséget. Erősítsd meg hitben és szeretetben földi zarándok útját járó egyházadat, szolgádat Ferenc pápánkat és Péter püspökünket, segédpüspökeit, a püspökök testületét, a papságot és egész megváltott népedet. Teljesítsd kegyesen házad népe kéréseit, hiszen te akartad, hogy színed elé álljunk. Jóságos atyánk, vond magadhoz irgalmasan a világon szétszóródott valamennyi gyermekedet. Elhunyt testvéreinket pedig és mindazokat, akik a te kegyelmedben költöztek el ebből a világból, fogad be jóságosan országodba, ahol reményünk szerint dicsőségedben velük együtt mi is örökre gazdagon részesülünk Krisztus Urunk által, mert általa árasztod el minden jóval a világot. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Amen. Üdvözítünk szavára és isteni tanításán felbátorodva, így imádkozunk. Mi atyánk, aki a mennyekben volt, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, még reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházat, hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkeddel. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség köszönni mindenkor. Isten maradjon, te áldozat.
Íme az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit, boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy felépom a jég, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az életem. Mai szentmisében is két szín alatt áldozunk, mivel az evangélisták ugyancsak vértanúk voltak, ezért az Úr Jézus szent vérének tiszteletét fogjuk most a figyelmünk középpontjába helyezni. Ezért egyrészt két szín alatt is áldozunk csütörtöki nap lévén, és a 143-as énekkel is az Úr Jézus értünk adott drága vérére emlékezünk.
Könyörögjünk. Add meg, kérünk, mindenható Istenünk, hogy szentté tegyen minket ez a kenyér, melyet oltárodról kaptunk, és erősítsen meg az evangélium hitében, amelyet Szent Lukács hirdetett Krisztus, ami Urunk által. Amen. Jóisten áldását kérjük az evangélium szerinti életünkhöz, jelenlévő testvéreimnek és a kedves média apostolainknak. A gazdagréti himnuszt követően Jézus szent vérének litániáját imádkozzuk, befejezésképpen pedig majd a 74-es éneket énekeljük, így zárjuk a mai közös imádságunkat. Az Úr legyen veletek! És a te lelkeddel! Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. Amen. Szent mise véget ért, mondjunk áldást az Úrnak. Istennek legyen hála. Szent Mihály arkangyal, védelmezz minket a küzdelemben, a sátán gonosz kísértései ellen légyoldalunk. Esedez neki élünk, parancsoljon neki az Isten, te pedig mennyei sereget beszélve, a sátánt és a többi gonosz szellemet, akik a lehetek beszélve körüljárnak a világba, Isten elégre lett az is vissza a hározat végére. Amen. Jézusom, szent szíve, szeretem és bízom benne. Szűz Mária, kegyelmek anyja, könyörülj értünk. Magyarok szent őrangyala, könyörülj értünk. Szent Pió és szent Sárbel atya, könyörülj értünk. Mindnyájan szent angyalok és Istennek minden szentjei, könyörülj értünk.